Köszöntöm nézőinket, itt vagyunk az Ifjúsági Házban, és hamarosan kezdődik egy nagyon érdekes, a népmese napjához kapcsolódó, hát nem is mondanám előadásnak, közös beszélgetésnek. Szabó Péter gyermekkönyvtárossal beszélgetünk. Hogyan is jött az ötlet, hogy most ne a szokványos megemlékezés legyen a népmese napjáról? Én is szeretettel köszöntöm a Karcagli Televízió nézőit. Valóban minden évben megemlékezünk Benedek Elek születéséről. Az idén lenne 150 éves, és ezért ebből az alkalomból minden évben tartunk népmese napját. Hát volt már rendhagyó óránk, voltak előadóink, volt mesemondó verseny, és most úgy gondoltam, hogy voltam egy konferencián, ahol van ez a Mesélj Nekem akció, ez egy országos akció, ahol híres emberek, közéleti személyiségek olvasnak gyerekeknek, és elég népszerűek a könyvtárakban ezek a rendezvények, és gondoltam, hogy Karcagon is kipróbáljuk. Négyen már itt állnak és várnak és izgulnak, ahogy itt hallottuk tőlük. Hogyan válogatta össze a felolvasókat? Igyekeztem úgy válogatni a felolvasókat, hogy olyanokat kerestem, mivel hogy ez még egy ilyen kísérlet, hogy hogyan hozza be a közönséget ez a fajta program, hogy olyanokat kerestem, akiknek élő kapcsolatuk van most is gyerekekkel, gyerekek között mozognak, és igyekeztem két férfi és két hölgy vendégem lesz, akik közül hát többen szeretnek is mesélni, de nagyon sokan, például Orosz István is, aki edző, erről az oldaláról nem ismerjük, de a felesége szerint szeret a gyerekeknek mesét olvasni. Konsz Tibor is itt van, Nagy Emese is itt van, és Szarka László Erika is. Meg fogjuk tőlük tudni, hogy mi a kedvenc meséjük. Gondolom, hogy mindenki nagyon várja ezt az előadást, de Benedek Elekről is lesz gondolom egy kis megemlékezés. A népmeséről nagyon röviden szólnék a gyerekeknek, hiszen most itt elsősorban a mesék miatt vagyunk együtt, és egy kicsit az életmesékről is lesz szó, hiszen a mese nem csak az, amit már Benedek Elek lejegyzett, hanem úgy gondolom, hogy kíváncsiak vagyunk az előadóknak egy kicsit arra a személyes dolgaikra is, hogy vajon ők a mesével hol találkoztak, milyen életkorban és milyen emlékeik vannak ehhez kötődően. Reméljük, sikeres lesz a mai nap. Köszönjük szépen! Én is nagyon szépen köszönöm, és én is bízom benne. Az előbb Szabó Péternétől hallottuk, hogy Orosz István meglepetés itt a meghívottak között, de állítólag a feleségétől tudja Kata is, hogy nagyon szeret a gyerekeknek mesélni. Gyerkőceim mellett azért gondolom, hogy ez azért egy fontos dolog, esténként szokott nekik is mesélni. Igen, amikor éppen, hogy hazaérek, pont ezt beszéltük, hogy ha edzés után hazaérek 8 óra előtt, akkor mindig azért egy mesét vagy egy játékot mindig beiktatunk így lefekvés előtt. A gyerekeknek is jó kikapcsolódás, meg nekem is jó kikapcsolódás, és azért csak együtt vagyunk így a család, és akkor úgymond együtt tudjuk az estéket így tölteni. És van esetleg olyan, amikor elkezdenek egy mesét, és akkor úgy szövik, tehát egy ilyen életmese, nem egy felolvasás, volt már erre példa? Hát erre példa még én személy szerint még ilyet nem csináltam, mindig csak olvasom a meséket, és úgyhogy ilyen nem volt. Ami késik nem múlik, reméljük, hogy majd ilyen is lesz, hogyha a lányok is nagyobbak lesznek. Önnek mi a kedvenc meséje, mit fog ma itt felolvasni? Öreg Haláz és a nagyra vágyó feleségét fogom ma olvasni, nagyon tetszik ez a mese, tényleg úgymond... Hát majdnem igaz történet is lehet ez, mert tényleg nagyon sok ilyen ember előfordul sajnos a mai világban, úgyhogy ezt fogom olvasni, remélem, hogy jól fogom felolvasni, és tetszeni fog a gyerekeknek, meg a meghallgatóknak. Hát reméljük, hogy így lesz, azért nem biztos, hogy mindenki ismeri a mesét egy 2-3 mondatban a lényegét elmondaná a nézőinknek. Hát az öreg halász halászattal foglalkozik, és kimegy a tengerpartra, és kifog egy aranyhalat, és az aranyhal mondja, hogy dobja vissza, és akkor teljesíteni fogja a kívánságait. És hát ennek az öreg halásznak van egy úgymond kibírhatatlan felesége, és mindig olyan kívánságokkal áll elő, hogy az első hármat teljesíti is a arany halacska, de már az utolsót már nem nagyon hóhajtja, és utána visszaváltoztatja ugyanoda, ahonnan indultak. Úgyhogy ez egy úgymond jó kis történet a gyerekeknek is, hogy ne legyünk kapzsik, ne legyünk mók, ne legyünk úgymond
hogy telhetetlenek, hogy tényleg becsüljük meg, amink van, és tényleg fogadjuk el, ami van, és azzal legyünk boldogak. Reméljük, a gyerekeknek is tetszik majd a mese. Köszönjük szépen! Köszönöm szépen én is! Nagy emesét hallottuk már többször mesélni, most itt egy érdekes felolvasás lesz. Gondolom, hogy nagyon sok kedvenc meséje van. Itt most mit fog felolvasni a gyerekeknek? Nem felolvasni fogom, hanem elmesélni a Pelikán madár című magyar népmesét. És azért, mert ez egy végtelen archaikus mese, és sokféle mélységben lehet értelmezni. A gyerekeknek is nagyon sokat mond, a felnőtteknek, de még akár egy mese pszichológiával foglalkozó szakembernek is. Egy mesét nehéz azért 3-4 mondatban összefoglalni, de esetleg a tanulságait, vagy hogy nagy vonalakban miről szól, nézőinknek mondjuk már el. A Pelikán madár konfliktus helyzete vagy problémája az, hogy a király egyik szeme sír, a másik pedig nevet, és a lánya megtudakolja tőle, hogy azért sír az egyik szeme, mert elvesztette a pelikán madarat ifjúkorába, és azóta csak szerencsétlenség éri, szomorúság, és nem találja önmagát, a másik szeme pedig azért nevet, mert hogy olyan szép és rátermett lánya van, mint amilyen. És a lány magára vállalja azt a feladatot, hogy a pelikán madarat segít visszaszerezni az édesapjának. És a mese végén azt gondolom, számomra az a tanulság, hogy az ember, ha el is veszíti a vezérfonalat az életében, és egyedül nem találja meg, mindenképpen talál egy segítőt magának, akinek a segítségével ismét megtalálhatja azt az utat, azt az igét, azt a hangot, amihez szüksége van ahhoz, hogy boldog emberként éljen. Akkor biztos, hogy fog tetszeni a gyerekeknek, viszont önnek már a fiai nagyok, a kislánya viszont még pici. Gondolom éjszaka elalvás előtt azért minden este van valami közös mesélés. Igen, abszolút, így van, általában ő rendel, néha lehet nekem csak kívánságom. Ő mindenevő, nyilván mi befolyásoljuk az ízlését, a klasszikusoktól, Vörös Sándortól, Kányádi Sándorig, a magyar népmesék egyszerűbb változatáig, mivel ő még csak 3 éves, mindenevő, azt gondolom. Szerintem majd, amint lehet, be fog iratkozni a könyvtárba és hogy iskolába kezd, hiszen az anyukájától, apukájától sok-sok szeretetet és műveltséget kapott már. Én azt kívánom, hogy legyen sikeres ez a mai nap, és még sokszor halljuk önt mesélni. Köszönöm szépen! Szarka Lászlónéval beszélgettünk, akit most úgy hirtelen úgy furcsa is bemutatni, hogy már nyugdíjas, hiszen nagyon sokáig a Madarász Imre óvoda vezetője volt. Gondolom ez az első olyan alkalom, hogy gyerekeknek most más minőségében fog mesélni. Több mesével készült, mikor fogja eldönteni, hogy melyiket fogja felolvasni? Hát azt gondolom, hogy talán azt fogom felolvasni, mert a gyermekem látta a hirdetést az újságban, és mondta, hogy anya, azt meséled? És mondtam, hogy azt is hoztam. Tehát van két mese, az egyik egy tréfás, a másik az állatokról szól, és azért gondoltam erre a kettőre, hogy meg fogom nézni, hogy milyen korosztály, és akkor most már, ahogy szétnéztem, úgy gondolom, hogy az állatos mesénél fogok maradni, mert az az idősebb korosztálynak is, de a piciknek meg mindenféleképpen többet mond, illetve jobban odafigyelnek rá, az érdeklődésüket jobban felkelti. Már nagymama, tehát egy picit már a gyerekek nagyok ahhoz, hogy meséljen nekik. Gyerekkorukban azért mesélt nekik sokat? Igen, igen, nagyon sokat meséltem, és érdekes módon, tehát nem a könyvet. Tehát a könyvet azt mindig kivették, és akkor mindig azt mondták, hogy anya a szádból mesél. Tehát az, nekik az volt az igazi mese, illetve az volt az igazi mese, amikor már nagyobbak voltak, hogy azt meséljem, amikor ők kicsik voltak, és ők miket csináltak. Hát tulajdonképpen én azt gondolom, hogy ez is mese. Igaz, hogy nagy része megtörtént, de ez is mese, úgyhogy nagyon sok mesét ismerhettek meg, meg nagyon szerettem is mesélni, és ők is érdeklődéssel hallgatták. Hát remélem, hogy még az unokának mese nincs, csak mondóka meg dal, de hát azt gondolom, ha már olyan közel 1 éves lesz, akkor már mehet a mese nyugodtan. Én azt kívánom, hogy sok-sok mesét most meséljen az unokájának is, és hát reméljük, hogy a gyerekeknek tetszeni fog ez az állatos mese, amit most még nem tudunk, hogy milyen állatról fog szólni. Hát tulajdonképpen annyit elárulhatok, hogy egy kandúrmacskáról, a tyúkanyóról, meg a tyúkocskáról fog szólni ez a mese. Köszönjük szépen! Én is köszönöm szépen! Koncz Tiborral beszélgettünk, hiszen ön is a felolvasók között van. A fiai már nagyok, de gondolom, hogy azért nagyon sokat meséltek nekik gyerekkorukban, amikor még kisebbek voltak és igényelték. Hát megmondom őszintén, én a maradék voltam, mert a feleségem és a drága anyósom olyan csodálatos mesélők voltak, annak bizonyultak, hogy
azért mondjuk főleg, hogyha ő ketten jelen voltak, akkor én már nem akartam rontani a színvonalat, tehát csak is a maradék lehettem. De ha rám került a sor, akkor igyekeztem eleget tenni ennek. Főleg a fiús történeteket igyekeztem elmondani. Alapvetően úgy voltam vele, hogy a meséknél is megvan az a tanítási lehetőség, ami egy fiú gyermek számára erkölcsi, tartásbéli, gondolkodásbéli fejlődés segíthet elő, úgyhogy ezeket én igyekeztem megkeresni, és ezeket elmondtam. Milyen mesét hozott most a gyerekeknek? Alapvetően úgy gondolom, hogy a gyerek számára, főleg a legősibb mese forma miatt talán az állatos mesék állnak közel, és ebből a témakörből nekem a szívemnek kedves kutyákról hoztam egy történetet. Biztos fog tetszeni a gyerekeknek egyébként, mennyire látja az iskolában, hogy még első-másodikban gondolom azért olvasgatnak, de későbbiekben is olvasgatnak a gyerekek. Most már mindenki vizuális, tehát az olvasás az, nem tudom, tudják a kedves televízió nézők, hogy éppen a múlt héten volt Gutenberg születésnapja. Hát mi erről megemlékeztünk a nagy templomban egy reggeli állítaton. 1452-ben tette meg azt, amiért igazából híres, ez a bizonyos biblia nyomtatása, és ezért mi a Gutenberg galaxis föltámasztására, vagy legalábbis a megtartásáért pár szót szóltunk. Tehát az, hogy olvasni kellene, egyszerű oknál fogva, mert bármennyire is minden vizuális, azért a képzelő erőt nagyon befolyásolja a látvány. Ellenben az olvasott szöveg mindig ad egyfajta inspirációt saját gondolatok és saját képzetek kialakítására. Többek között a Biblia is ezért alkalmas mindenféle helyzetnek az elmondására, vagy pedig a helyzetekben a használására, mert az írott szó ereje van benne, ami évezredes, és egy inspirálással, egy inspirációval igazán termékeny gondolatokat tud generálni mindenféle látvány vizualitás nélkül. Tehát nem olvasnak a gyerekek, el kell gondolkodni rajta, hogy a kötelezőknek a rendszerét is át kéne egy kicsit gondolni, mert nem lesz semmiféleképpen jövője az olvasás megszerettetésének ezekkel a rendkívül hosszú, a ifjak számára rendkívül unalmas és semmit mondó történetekkel. Tehát vissza lehet őket lendíteni, hogyha megfelelő témát és röviden, ez a jövő, ezt tapasztaljuk. Akkor ehhez a mai nap egy lépcsőfok lehet, hiszen itt elkezdik, és akkor majd tovább bővítik ezt a olvasásra megszerettetését, vagy visszaszerettetését a gyerekeknek. Köszönjük szépen! Én is köszönöm, és akkor ehhez mérten én is rövid mesével készültem. Köszönöm a lehetőséget!